Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Tisztelettel köszöntöm Önöket, és megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Ő Excellenciája J.D. Vance urat, az Amerikai Egyesült Államok 50. alelnökét, a hivatalos magyarországi látogatása alkalmából rendezett sajtótájékoztatón. Tisztelettel köszöntöm Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét, az amerikai és a magyar delegáció tagjait és minden kedves vendégünket. Felkérem Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét, hogy tegye meg nyilatkozatát. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ha megengedik, magyarul fogok beszélni. Tisztelettel és szívből köszöntjük Vance alelnök urat Magyarországon. Alelnök, kedves barátom, alelnök utoljára 35 éve járt utoljára Magyarországon, és 20 éve nem volt ilyen magasrangú vendégünk az Egyesült Államokból. 20 év barátok között azért hosszú idő. Trump elnök úr megválasztásával egy aranykor köszöntött be kapcsolatainkban. Mint most számba vettük, 2025 a rekordok éve volt a gazdasági együttműködésben. 26-os év is lendületes, 50%-kal nőtt a kereskedelmi forgalom, és márciusban 6 amerikai cég jelentett be jelentős magyarországi beruházásokat, több mint 100 milliárd forint értékben. És a mai napon megerősítettük a stratégiai szintet elért együttműködésünket az űripari és védelmi területeken is. A Trump elnök úrnak és Vance alelnök úrnak köszönjük, hogy az elmúlt években kiálltak Magyarország mellett, és ma is ezt teszik. Az Egyesült Államok a világ legerősebb országa, és örömmel mondhatom, hogy ők ma a szövetségeseink. Magyarország békéje és biztonsága így garantált. Hölgyeim és uraim, arról is beszéltünk, hogy Európa minden idők legsúlyosabb energiaválsága felé halad. Drasztikus áremelkedéseket látunk, és ha időben nem lépünk, akkor energia, olaj- és gázhiány alakulhat ki. És ebben a helyzetben különösen is fontos az amerikai-magyar energetikai együttműködés, amely nélkül nem tudnánk Magyarország energiabiztonságát garantálni, és a rezsicsökkentést sem lehetne megvédeni. Beszéltünk az Egyesült Államok béke erőfeszítéseiről. Magyarország mindig is támogatta az Egyesült Államokat és Donald Trump elnök urat e tekintetben. Mi 4 éve élünk egy háború árnyékában, és meg vagyunk győződve arról, hogyha 22-ben Donald Trump lett volna az Egyesült Államok elnöke, ez a háború ki sem tört volna. És hogyha az európaiak, még pontosabban Brüsszel nem akadályozná az elnök béketörekvéseit, már régen béke lehetne Ukrajnában. Alelnök úrnak arról is beszéltem, hogy Magyarországon egy szokatlanul durva és nyílt külföldi titkosszolgálati beavatkozás zajlik a választási folyamatokba. Ennek fényében különösen nagyra értékeljük és üdvözöljük az Egyesült Államok elnökének döntéseit, amelyekkel megszüntette az amerikai pénzügyi beavatkozást más országok politikai folyamataiba. És ami miatt már régóta vártam erre a találkozóra, és hálás vagyok, hogy létrejöhetett, hogy az alelnök úrral áttekinthettük a nyugati civilizáció nagy kérdéseit is. Nem árulok el titkot, hogy itt folyamatos közöttünk az eszmecsere és a kormányzati munkából fakadó tapasztalatok cseréje. Különösen 4 területen: a migráció, a gender ideológia, a családpolitika és a globális biztonság terén. Itt ugyanis Magyarország komoly tapasztalatokkal és kiterjedt közép-európai és balkáni kapcsolatrendszerrel rendelkezik. Arra jutottunk a mai megbeszélés eredményeképpen, hogy az együttműködésünknek a folytatása mindkét fél érdeke, és a stratégiai együttműködés a 2 ország között a jövőben folyamatos lesz, és a jövőben is fennmarad. Hálás szívvel köszönöm az alelnök úrnak, hogy megtisztelt bennünket és ellátogatott Magyarországra.
Miniszterelnök úr, köszönöm szépen. Most pedig felkérem J.D. Vance urat, az Amerikai Egyesült Államok 50. alelnökét, hogy tegye meg nyilatkozatát. Well, thank you, Prime Minister, first of all, and thanks to the people of Hungary for welcoming me. This is a beautiful city, magyar népnek, hogy ilyen szívélyesen fogadtak. Csodálatos város az önöké, az önök fővárosa. Körülbelül 5 évvel ezelőtt látogattam el legutóbb, és emlékszem, hogy amikor legelőször érkeztem ide, 20 hetes terhes volt a feleségem a második gyermekemmel, most pedig 10. hetében van a feleségem a 4. gyermekünkkel. Ezért is számomra ez egy különleges alkalom. Szeretném megosztani önökkel az Egyesült Államok elnökének az üdvözletét, aki közeli barátja Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Szeretnénk együttesen építeni mindazon fontos és nagyszerű dolgokra, amelyeket elértünk, és nyilván szeretnénk támogatni a miniszterelnök urat ebben a választási időszakban, a választásban, amelyre e hétvégén kerül sor. Mindenkinek szerettem volna ezzel a látogatással üzenni, különösen azoknak az eurobürokratáknak Brüsszelben, akik Magyarországot sakkban tartják és zsarolják a vezetőinek a döntései miatt. Nagyon sokféleképpen lehet Magyarországgal együttműködni, és nagyon sokféle módon működik együtt az Egyesült Államok kormánya jelenleg Magyarországgal, különösen az energiabiztonság és a függetlenség témáiban. És nagyon különös azt látni, hogy némely nyugat-európai vezető energiaválságról beszél, amikor nem támogatják mindeközben Orbán Viktor energiapolitikáját, és megnézhetnék azt, hogy mi történik itt Magyarországon, ahol az energiaárak jóval alul maradnak, persze magasak az energiaárak, de mégsem érik el a nyugat-európai árszínvonalat. Szeretném tisztázni Európát, szeretnénk, hogy Európa sikeres legyen, szeretnénk, hogy Európa energiafüggetlen legyen, de nem lehet Európa energiabiztonsága biztosított, hogyha a múlt példáit követi. És úgy hiszem, Orbán Viktor miniszterelnök úr nagyszerű utat jelölt ki, amely energiabiztonságot biztosíthat Európa számára. Nagyon sokféleképpen működik együtt az Egyesült Államok a magyar állammal, és az elmúlt néhány évben Trump elnök úr vezetősége alatt kiemelkedőek voltak az együttműködések. Ugyanakkor nem szeretném leszűkíteni ezt a találkozót pusztán a gazdasági együttműködés terére, szeretném kiemelni az erkölcsi együttműködés területeit is, ugyanis Orbán Viktor és Trump elnök együttműködése lehetővé teszi azt is, hogy a gyermekeink az iskolában oktatásban részesüljenek, és nem indoktrinációban. Lehetővé teszik a mi politikáink, hogy biztonságos otthonokban éljenek a polgáraink. A civilizációink ugyanis keresztény értékeken alapulnak, jogállami értékeken alapulnak, és a védtelenek védelmezésén alapulnak. Oly sok dolog köti össze, közös értékek az Egyesült Államokat és Magyarországot, és most 2 olyan elnökről van szó, akik ezeket az országokat vezetik, akik kiállnak a nyugati értékekért. Azért is vagyok itt ma, mert Orbán Viktor úr igazi államférfi, és nagyon sok beszédet hallottunk az európai fővárosokban arról, hogy az Oroszország és Ukrajna közötti háborút be kéne szüntetni, és elhangzott az is, hogy ha 4 évvel ezelőtt Trump elnök lett volna már az elnök, nem is tört volna ki ez a háború. Ugyanakkor Trump és Orbán miniszterelnök urak a diplomácia útját választják, és továbbra is részt vesznek a már megkezdett békefolyamatban, hogy tárgyalóasztalhoz ültessék az orosz és az ukrán felet. Ugyanakkor hadd emeljem ki azt is, 10 millió magyar számára is, hogy az önök vezetősége nagyon-nagyon konstruktív a béke szempontjából, a béke útján, és ezt szeretném tanúsítani. Szeretnék tanúságot tenni a magyar nép bölcsessége és békeszeretete mellett.
Még közelebbről szeretnék szólni a közelgő választások kapcsán. Ami ezen választási kampány során történt, a lehető legrosszabb példája annak, ahogyan egy külső erő, hatalom beavatkozhat egy szuverén ország választási folyamataiba. Brüsszel arra törekedett, hogy Magyarország energiafüggetlensége csorbuljon, sérüljön, és azért tették, mert utálják ezt az úriembert itt mellettem. Ugyanakkor föl kéne tennünk azt a kérdést, nem azt, hogy ki van Európa mellett vagy ellene, ki van Amerika ellen vagy mellett. Kérem a magyar választópolgárokat, azt a kérdést tegyék fel maguknak, hogy ki az, aki az önök érdekét szolgálja. És ezért szeretném támogatásomról biztosítani Viktort ebben a kampány során, mert nem frázisokat emlegettünk, hanem konkrét pontokat. 5 olyan pont elhangzott az imént, amely területen, 4 olyan pont elhangzott az imént, amelyek területeken együttműködünk a magyar kormánnyal. A másik pedig a digitális cenzúra. Vajon miért szabja meg a brüsszeli irányítás, hogy a magyar állampolgárok milyen hírforrásokból részesülhetnek, információkból? Úgy hiszem, a magyar választópolgárok nagykorúak, nem kéne, hogy egy idegen főváros, egy másik hatalom fővárosa gyermekeként kezelje őket. Azért vagyok itt, és részben azért küldött ide az Egyesült Államok elnöke, mert elcsüggesztett bennünket a befolyásolásnak az a mértéke, amellyel Brüsszel igyekezett befolyásolni a magyar választásokat. Tehát Viktor, köszönöm szépen, hogy fogadtak, és örülök, hogy láthattam. Köszönöm, alelnök úr. Néhány kérdésre van időnk. Az első néhány magyar újságíróktól érkezik. Köszönöm szépen, jó napot kívánok! Nem állnék fel a kamerák miatt, elnézést kérek. 2 kérdésem lenne, az egyik a miniszterelnök úrhoz, a másik pedig az alelnök úrhoz. A miniszterelnök úrtól azt kérdezném, hogy szóba kerültek-e a tárgyaláson az orosz-ukrán háború befejezésének lehetőségei, vannak-e fejlemények. Az alelnök úrtól pedig azt kérdezném, vagy azt kérném, hogy kommentálja Zelenszkij elnök úr fenyegetéseit, amit Magyarország, illetve személyesen Orbán Viktor miniszterelnök felé intézett. Köszönöm szépen. Beszéltünk az orosz-ukrán háborúról, ami egy fájdalmas téma. Végül is 2 keresztény ország háborújáról beszélünk. Rásul Európa területén. Tehát ez a 2 mondat, ez megadja ennek a háborúnak a komolyságát. És én mindig is nagyra becsültem az Egyesült Államok elnökét, hogy az első pillanattól kezdve, mármint a mostani elnökről beszél, hogy az első pillanattól kezdve ezt a 2 dimenziót tartotta a legfontosabbnak. Európában 2 ortodox, mélyen keresztény ország között zajlik egy háború, amelyben 10 és 100 ezrével esnek el, és válnak hadirokkantá emberek. Ez egy olyan szörnyűség, aminek minden eszközzel megállt kell parancsolni. És miután az Egyesült Államok Trump elnök urat megelőzően ezt a háborút támogatta, ezért különösen értékes számunkra az Egyesült Államok mostani álláspontja, amely egyértelműen a béke mellett van. Ezért, ha találkozik egy amerikai és egy magyar politikus, nem tud nem beszélni az orosz-ukrán háborúról. Ráadásul ez a háború Magyarország szomszédságában van. Ebben a háborúban magyarok is meghalnak, hiszen Ukrajna mai területén számos magyar ember él, akiket besoroznak, gyakran brutális, kényszerítő körülmények közepette, elviszik őket és meghalnak. Tehát nem lehet nem beszélni az orosz-ukrán háborúról egy ilyen találkozón. Különösen azért, mert korábban az Egyesült Államok elnöke kezdeményezte, hogy legyen békecsúcs Egyesült Államok és Oroszország között, és helyszínnek Magyarországot, Budapestet javasolta.
ami egy szinte egyetlen lehetséges európai helyszín. És Magyarország erre igent mondott, sőt ennek a békecsúcsnak a körülményeit, azt kell mondom, hogy technikai előkészítésének szintjéig mind az Egyesült Államok, mind pedig Oroszország elnökével megtárgyaltuk. Tehát Magyarország most is készen áll arra, hogyha az Egyesült Államok és az oroszok úgy gondolják, hogy kettőjük között egy békecsúcsra van szükség, akkor Budapest ennek a találkozónak továbbra is örömmel ad helyszínt és áll rendelkezésre. Ennyit tudok mondani ennek. Thank you for your willingness to host. And just to answer your question, so I'm not szíves vendéglátást. Azzal válaszolnék, hogy nem tudtam arról, hogy Zelenszky elnök megfenyegette volna Orbán Viktor miniszterelnök urat. Sokakról tudok, akik fenyegetéseket fogalmaztak meg, és egyébként ismerem, hogy milyennek a pontos költsége, amely sújtja Magyarországot. Magyarország sokat veszített ezen a konfliktuson Oroszország és Ukrajna között. Mi elítéljük ezt az inváziót, Orbán Viktor úr is elítéli az orosz inváziót, de a kérdés nem ez, a kérdés az, hogy hogyan tudjuk megállítani ezt a háborút. Sok politikus mellét veri, drámai gesztusok közepette fejezi ki a békeszándékát, miközben másoknak a gyermekei halnak meg ebben a konfliktusban. Tehát a kérdés, amit fel kell tennünk, miként tudunk véget vetni ennek a háborúnak, ennek az erőszakciklusnak, erőszakspirálnak, mert egyébként ez szabna gátat annak is, hogy az energiaárak az egekbe növekedjenek továbbra is. Az Egyesült Államok elnöke azért annyira elkötelezett a béke mellett, nem azért, mert annyira nagy hatással van ez a háború Európa és Magyarország népére. Egyébként elkötelezettek vagyunk minden ország jóléte irányában, de azért dolgozik ezen az Egyesült Államok elnöke, mert rossz a kereskedelemre, rossz a gazdaságra, rossz a morálra, erkölcsi terhe is van, erkölcsi költsége is van. Tehát Orbán Viktor abban segített nekünk sokat, hogy megértsük, mire van szükség az ukránoknak, hogy a béke útjára lépjenek, mire lenne szükség az orosz részről, hogy a béke útjára lépjenek, és tárgyalóasztalhoz üljenek. Ezen fogunk dolgozni, ezen dolgozunk már, de ehhez emberek kellenének európaiak is, akik megértik ennek a tétjét, és megértik, hogy miként lehet a tárgyalásokat lefolytatni. Ebben óriási támogatást nyújtott Viktor, aki a budapesti csúcsra is ajánlatot tett, és úgy hiszem Magyarország e szempontból is pozitív erő volt a béke szempontjából. Köszönöm szépen, jó napot kívánok! Nekem is egy kérdésem lenne. Elnök úr, ahogyan is említette, most már egyértelmű, hogy nagyon súlyos energiaválság előtt állunk. A hormuzi szoroson még biztonságban átjutott hajók a napokban érik el Európát. Így, hogy sem Oroszországból, sem a Közel-Keletről nem érkezik olaj, mit gondol, mi lesz Európával, azon belül Magyarországgal? Az amerikai-magyar energetikai együttműködés mit jelent a gyakorlatban ebben a helyzetben, és az Egyesült Államok után hogyan látja, Brüsszel is feloldja el majd az orosz olajra és energiára vonatkozó szankciókat? And I would also like to ask Vice President és szeretném kérdezni Vance alelnök urat is angolul, ha according to recent US intelligence reports, amerikai hírszerzési jelentések szerint Ukrajna beavatkozhatott az amerikai választásokba, mégpedig olyképpen, hogy a demokratákat támogatta. Hasonlóan Ukrajna Magyarországot is operációs területnek, műveleti területnek tekinti. Hogyan kommentálná azt, hogy konzervatív, patrióta politikusokat, erőket vesz célba Ukrajna az Egyesült Államokban és Magyarországon egyaránt? Helyzet van Európában, csak a magyar választások azok ma lerövidítik a horizontunkat, és ezért kevesebb figyelm jut erre. Hiszen bennünket, magyarokat érthetően a jövő vasárnapi választási eredmény érdekel. De közben történik valami, ami mindent megváltoztat. Ez pedig az, hogy az a stratégia,
amelynek jegyében az európaiak eddig támogatták az ukránokat ebben a háborúban, az véget ért, az megbukott. Erre eleve is egy rendkívül furcsa gondolat volt, az, hogy az ukránokat megsegítve elő lehet idézni egy olyan helyzetet, hogy az elhúzódó háború az Oroszországot olyan nehéz gazdasági helyzetbe hozza, hogy az ukránok és az őket támogató európaiak nézőpontjából kedvező, meggyengült állapotban kell majd leülniük a béketárgyalások asztalához. Ez azért volt egy különleges gondolat, mert gazdasági háborút folytatni egy másik országgal szemben, amelynek van korlátlanul energiája, és van nyersanyaga. Miközben az, aki gazdasági háborút akar nyerni, se energiával nem rendelkezik, se nyersanyaga, de egy különleges gondolat volt. És egy ideig lehetett azt gondolni, hogy majd az oroszokkal szembeni szankciók végül is elegendőek lesznek ennek a gazdasági háborúnak a megnyeréséhez. De most az történik, hogy hirtelen minden felértékelődött, ami az oroszoknak van. És hirtelen sokkal kedvezőbb helyzetbe kerültek, mint bármikor voltak korábban. És az európai háborús ukránpárti stratégia megbukott, ennek vége van. Csak most mi a magyar választásokra összpontosítunk, nem pedig Brüsszelre. Tehát én azt hiszem, hogy itt egy merőben új helyzettel fogunk szembenézni majd a magyar választásokat követően. A magyar helyzet nehéz, ezt nem akarom eltitkolni, hiszen az ukránok először még 22 év végén lezárták, blokkád alá vették a gázvezetéket, amin Oroszországból gázt hoztunk Magyarországra. Ezt még sikerült kivédenünk ezzel a török áramlattal. Majd most, nem sokkal a választások előtt, szerintem a választásokkal összefüggésben, és egy ukránpárti kormány esélyének megteremtése érdekében lezárták, blokkád alá vették az olajvezetékünket is. Azt az olajvezetéket, ami a magyar gazdaság köldögzsinóra. A fő ellátási útvonalunk. Ebből az következik, hogy Magyarországnak a tartalékait be kell vetni. Két dolgot kell csinálni, bár elzárták tőlünk az olajat, el kell látni a magyar gazdaságot és a magyar fogyasztókat és a magyar családokat üzemanyaggal és energiával, és rá kell kényszerítenünk az ukránokat arra, hogy nyissák meg a vezetéket. Nekünk erre van egy tervünk, ezt a tervet lépésről lépésre hajtjuk végre, és a végén meggyőződésem, hogy miután a nemzeti erők megnyerik Magyarországon a választást, az ukránoknak nem marad más választásuk, mint hogy feladják az olajblokkádot, és újra megindítsák a barátság olajvezetéket, és Magyarország visszatérhet a normális gazdasági működés keretei közé. Ezek az én, a remény az talán nem elég erős szó, ezek az én terveim. Így lesz ez. Kérdésére válaszolva, tisztában vagyunk vele, hogy az ukrán hírszerzésnek vannak olyan elemei, olyan tényezői, amelyek megpróbáltak beavatkozni az amerikai, és most talán a magyar választásokba is. De hát ilyen a hírszerzés. Vannak olyan emberek egyébként, akik megfogalmazzák azt, hogy nem érzik ezt problémásnak, mások viszont úgy tartják, hogy a nemzetek szuverenitása mindenek előtt való. Az előző választáson 2024. novemberében kényelmesen nyert a Trump elnök, ezen beavatkozások ellenére is. Úgy hiszem, hogy Viktor se igazán zavarják az efféle beavatkozások, ahogy bennünket sem. Én úgy hiszem, hogy Ukrajna, Európa és Magyarország és az Egyesült Államok legfőbb érdeke az, hogy a lehető leghamarabb ez a háború lezáruljon itt az önök szomszédságában. Ennek a konfliktusnak a magvait jóval régebben vetették el, mielőtt ez a konfliktus kezdődött volna, és olyan mélyen húzódnak, hogy Európa az energia gazdaságával, ugye azáltal, hogy elvágja magát a keletről érkező fosszilis üzemanyagoktól, ez egy nagyon nagy hiba volt, és nyilván ez nagyon nagy hiba a mai napon is. És vannak emberek, akik például az én elnökömet azzal vádolják, hogy orosz párti. Az én elnököm többet tett
azzal, hogy kisegítse Európát energiaforrásokkal, mint bárki más. Ennek köszönhető, hogy a fogyasztók kevesebbet fizessenek, de ráadásul így hozzánk fordulnak ugye a konfliktus miatt, és nem más energiaforrások felé. Igazából azok vádolják orosz barátsággal az én elnökömet és az önök elnökét, akik igazából nem törekednek arra, hogy ez a háború mielőbb lezáruljon, mi viszont arra törekedünk, hogy ez a konfliktus mielőbb lezáruljon, és ennek óriási diplomáciai munka az ára. Most szeretném az én kíséretemből is megszólítani az újságírókat. Kezdjük Natalival a Washington Post-tól. Köszönöm, alelnök úr. Az óra ketyeg, és közeledik a határidő, amikor leállítják az iráni infrastruktúra bombázását, ahogy az elnök úr említette. Ön szerint addig a határidőig meg lehet állapodni egy egyezményről? Másik kérdés. Szó volt arról, hogy, és úgy nyilatkozott, hogy Isten támogatja az Egyesült Államokat ebben a konfliktusban. Először is az első kérdésre, igen, vannak új információim, gyorsan megnézem, Steve Woodcofftól milyen SMS-em érdekelt, de előbb elolvasnám, mielőtt felolvasom önöknek. Az Egyesült Államokban mennyi is most az idő? Rendben, értem a kérdését ennek fényében. Tehát, Natalie, erről a megállapodásról kapcsolatosan az elnök nagyon világos volt a tekintetben, hogy két utat lehet bejárni. Először is az Egyesült Államok nagymértékben elérte a katonai célkitűzéseit, mindenek előtt ugye még vannak katonai céljaink, az iráni fegyvergyártó potenciált még csökkentenünk kell. Ez azt jelenti, hogy ennek fényében mondta az elnökünk, hogy ez a háború nagyon hamar le fog záródni. Most persze leegyszerűsítem az, hogy két úttal, de igazából az első út az, hogy az irániak úgy döntenek, hogy többé nem támogatják a terrorizmust, nem pénzelik a terrorizmust, beintegrálódnak a világgazdaságba, a világkereskedelembe. Ezzel mindenki jobban járna gazdaságilag is, és a világbéke szempontjából is, globálisan. Ez az első opció. A második opció az lenne, hogy az irániak nem ülnek le tárgyalóasztalhoz, továbbra is terrorizálják a szomszédjaikat, nem csupán Izraelt, hanem az arab szomszédjaikat is. Ez esetben Irán gazdasági helyzete továbbra is kifejezetten mostoha marad. Nyilván Steve Witkoffal és Jared Kushnerrel azon dolgozunk, hogy milyen feltételei legyenek a megállapodásnak. Tehát minket azt foglalkoztat, hogy ez a tárgyalások után miként fog kinézni a helyzet. És azt látjuk, hogy az irániak megpróbálják a Hormuzi szorossal a lehető legnagyobb gazdasági zűrzavart és költséget előidézni. Remélem, bölcsek lesznek. Az elnök körülbelül 12 óra múlvára tűzött ki egy határidőt, és addig is zajlanak az előkészületei ennek a tárgyalásnak. Ami a második kérdését illeti, vajon Isten a mi oldalunkon van-e? Kinek az oldalán van? Én mindig is a katonai konfliktusokhoz úgy álltam hozzá, hogy imádkozom azért, hogy Isten a mi oldalunkon legyen, és úgy hihetek ebben, mert mi állunk a jó oldalán. Egy olyan rezsim ellen küzdünk, amely terrorizmust követett el, és finanszírozza a terrorizmust. Bizonyára hiszek abban, hogy Isten támogatja azt, és ezért imádkozom a továbbiakban is, hogy Irán ne tudjon nukleáris fegyvert előállítani. Következő kérdés. A Reuters és az AP-től. Akkor halljuk a Reuters-t. Azért nyomtam jobban a fülembe a fülest, hogy
valaki nekem szól-e, de csak magyar szöveget hallok. Köszönöm szépen, alelnök úr. Néhány kérdésem van. Olvassa el azt az SMS-t, javaslom, mert vannak arról értesülések, hogy az Egyesült Államok milyen célpontokat sújtott a közelmúltban. Amit kérdeznék, segítene megérteni, hogy miért fenyegeti az Egyesült Államok még mindig támadással az összes iráni hídat és erőművet. És nemrégiben tartott sajtótájékoztatót az elnök úr, akkor nem adott pontos programot. Sok a kérdés, akkor megállok, és Magyarországgal kapcsolatosan kérdezek még egyet, hogyha Orbán miniszterelnök úr veszít a választáson, együttműködik-e az Egyesült Államok elnöksége az új magyar elnökkel? Igen, persze, akárki nyeri meg a magyarországi választást, együtt fogunk vele működni, mert magyarországi kapcsolatok nagyon fontosak számunkra, de Orbán Viktor fogja megnyerni ezt a most következő választást. Igaz? Ez a tervünk. Rendben. Amíg a Karg-szigetet illeti, Pete Hegszettel is beszélgetünk erről, katonai célpontokat sújtottunk Karg-szigeten, és az elnök határidejét valamennyien követtük, és szó volt arról, és ehhez tartjuk magunkat, hogy energetikai létesítményeket nem sújtunk mindaddig ez a keddi 8 órai határidő le nem jár. Nem hiszem, hogy a Karg-szigetet ért légicsapás bármiféle változást jelentene a stratégiánkban. Gyakorlatilag Irán most arra törekszik, mert katonai vereséget szenvedtek, de igyekeznek annyi gazdasági fájdalmat okozni a világnak, amennyit csak lehet. És az Egyesült Államok elnöke tisztában van azzal, hogy ebben milyen erő van, ebben milyen hatalom van, de az Egyesült Államoknak viszont megvan a hatalma, hogy további katonai csapásokkal sújtsa Irán, de nem szeretnénk ezt az utat folytatni. Azt mondanám ezzel kapcsolatosan talán, hogy elsődlegesen, hogy az iráni kormány soha nem volt gyors abban, hogy tárgyalóasztalhoz üljön, és ez most se változott, az egészen biztos. Ugyanakkor bizonyosak vagyunk abban, hogy valamiféle választ kapunk, akár pozitív, akár negatív választ, de ma este 8 óra előtt amerikai idő szerint kapunk választ, és bízom benne, hogy megfelelő választ, kedvező választ kapunk, hiszen mindenkinek szüksége lenne arra, hogy az olajszállítmányok újrainduljanak, és mindenki fűteni tudja az otthonát, de ez nem fog megtörténni, hogyha az irániak továbbra is elkötelezettek maradnak a terrorcselekmények mellett. Az Egyesült Államok elnöke dönthet úgy, hogy a továbbra is katonai erőt használ, hogyha Irán nem változtat a maga viseletén. Azt hiszem, ennyi volt. Köszönöm szépen. Sajtótájékoztatónk véget ért. Köszönjük szépen, hogy itt voltak a mai napon velünk, viszontlátásra. Köszönöm valamennyiüknek, köszönöm szépen.